srácok, ebben a mai videóban nem most Clash Royale-ozni fogunk. Telefonon. Na. Mutatom a deckemet. Ez a deckem. Igen, 12-es Barbarian Kingem van, vagy hogy nem tudjam. Van Hog Riderem, 9-es. Witch. Wizard, 98-as. Baby Dragon, azt ingyen szereztem, de akkor már hajítottam. Vines ingyen szereztem. Pekka, ezt is ingyen szereztem. Ezt a kettőt, ezt a hármat itt ingyen szereztem. De nem is szereztem meg őket. Itt voltak eventek meg itt a shopba. Bedobtak. 23-as ispén vagyok. Itt járok. A Jungle Arena. Menjünk is egy kört. Ilyen új lucky blokkok vannak. Ez az első rész. Ma játszottam. Várjunk Isten. Vannak olyanok, akik nem is ismerik, de szerintem sokan ismerik. Igen, most hát iskola miatt nem raktam fel. Pekát azt majd levájszozom. Én amúgy van. Jó, ott már megvan, szerintem jól leszettük a szornyát. Jó, Pekát öld meg. Hát, már nyertünk szerintem. Igen, nyertünk. Easy volt. Túl könnyű körből. Igen. Hát ennél könnyebb kört nem mentem, még higgyétek el ilyen barangba. Ha hiszem. Az nekem bejön ez a box. Ha most nem rosszat kaptam. Főleg akkor jó, amikor a kártyám mindent kapunk hármat rá. Úgy. De hiába, az meg nincs is meg nekem. Mert itt van. De 3 már lesz rá. Zettó elvogolva. Na és kitudunk. Csak egy. Mi? Hát igen, mi. Ez a nevem, hogy mi. Kámek úgy valamennyi. Dob. Iskolába járok mezőcsát. Nekem bejön. Utálok a szívemből matekének. Hány ingerem van tőlük. Régen szereztem a matekot, de megutáltam. Jön a vicc, és itt telibe rárakom. Hog Rider, ez megöli? Nem. Nem fog megölni, szerintem. Nem. Hát lehet, hogy elintéz minket ez a Pekka. Hát, hogy Pekka, nem tudom, hogy használom, mert ki fogom rakni, szerintem berakok helyette már. Sokan használják a Pekkát, mert sokat jól csontváz, melyikre semmelyik nem ér a vájszt. De így lehet. Pár csonti hátra. Csonti! Üst! Na. Fordul hátra? Öld meg, gatya. De neki is, gatya. Igen, már hiába rakod, de azt a csontvázat már hallottam. Azt a rákém, meg azt a készemet. Mi szeretek a tesi. Természettöri. Meg még irodalom. Szeretek olvasgatni mostanában. Úgyhogy köszönjük a tanárunknak, Timi néninek, hogy verset adott fel. Szeretem a verseket. Nagyon tiszta szívemből szeretem. Mennyi verset olvastam el, sem ennyit. Majd megtanuljuk, van idő. Szerintem. Ott. Végre az van meg volt, és akkor ide van. Már meg a... Már játszunk.
Amikor gyászottam előbb olyanokat adott. És nem volt jó, na az már nyertük. Tehát már easy is. Egy HP-ja maradt. Te tápanyagot. Ember. Nesze neked ember. Soha nem van senki mellett. A kettes, ja. 12. Nem elég. Ezt mondni fogom. Lucky drop. Lucky nem lucky drop. Lucky drop. Lucky drop. Nem. Jaj, még itt járunk akartam. Tehát ez jó jön. 3. Soha nem volt senki mellettem. Fogtam a cuccom, elmentem. Mindig egyedül voltam, de megtaláltam, merre kell mennem. Olyan, mint a filmben. Felállok a színpadra és néznek. Megtámadhat minket. Ne. Szeretnék az. Az jöhet, de az nem. Az nem szeretem néha. Jó, de ez már nyertük, könnye. Elhasználta elixírjét, nem tudtam. Easy. Könnyű volt ez is. Hát, ma volt nehezebb is. Mi videót veszek fel, ilyen könnyű a játék. 150 gem. Ma 650 gem. Összegyűjtöm a 750-est. Kíváncsiak. Szeretném vele egy gyamótot, de ezekkel. Vannak olyan gyamótok, amiket nem értek. Főleg ezt figyeld. Van az a számot, amikor ezt csinálja az ember. Mindig hagyjuk. Vegyük fel és menjünk még egy kört, mert nem sokkal megkezdjük a következő arénába. Megiszünk egy Lucky Lockpot. Nagy szar! Ez mi? Názom. Lánom. Harmadban van olyan? Csabi, mit ilyen kártyán fél? Van nagyon, hogy meglegyen a chest. Köszi. Bent van ez a pin. Csabi, na én mit rakjunk be? Hog Ridert. Tessék rakni Hog Rider. Mert nekem is kell, már csak 10 kell legyen, 9-es úgy. Küldjük. Hőzékkel. De az a vicces, hogy egyből ütélni. Tazra megy. Vice. Hát, nem mentünk fel a szokra, mert ő is Vice-zott. Ritkán van meg embereknek. A vicces vagy hátra rakott, vagy előre, mert szerintem hátra jobb. Mire ide ér, már középre, akkor már 2 lesz fónul. Meg akar, akkor föl. Tehát ilyenkor milyen kell tud hamarabb lőni. Igen, lássátok. Igen, most könnyű. Megöljön. Na, a Hog Rider már is indul. Na, az megöljön. De hogy megöljön? De belőle egy párat. Volt belőletek egy párat. Ezt nem hal meg. Five. Az nem öli meg. Já, egy kicsit belevitt. Meg egy pocskolni. Biszketet nem mondom mi. Nem tudom nektek. Jó, az az iskola. Jó, szeretitek, vártatok, én nem. De ez jó. Éneket utálom. Fú, énekelni szeretek, de én kottázni nem. Kottázni, ezt nem tudom ki szeret. Hát énekszem, azt tudni szeret kottázni, de én nem.
És bazd meg, holnap tényleg órám van. Faszom tudja, mit kellett tanulni. Nem voltam szombaton. Vagy szombaton, pénteken múlt és pénteken. Na, bazd meg, szorulunk. Szorulunk. Aki nem tud, sem tud, hogy egyes. Elbúzdom. Nem tanultam semmit. De sajnálban nem állok meg tanulni. Nem tudom, melyik az a bolond, aki sajnálban hekket. Vány. Most azonnal. Amelyiket elkapja, azt elkapja. Júj, bazd meg. Jártam. Azaz. Tényleg nem tanultam, gyerekek. Most nem szoktam tanulni. Természet az kell, mert hiába figyelsz oda órán, az nem elég. Ott többi másról elég, ha odafigyelsz, de én nekem az se elég. Tanuljál, menj, hogy ne csinálj semmit, csak tanuljál. És tanuljál. Szarom le az éneket. Magasról szarok. Zsuzsa nénire. Így szépen megmondtam. Igen, megváltoztam. Még nem fog tudni. Stumble Guys, nem tudom, hogy akartok. Prostás, nem tudom. De viszont tudja akartok, Still Brain-ot már most lehet, hogy fel is veszem. A eventet. Már most lássátok, 10, 25. Igen, fel, event van, szarom nézni. Na, nem mondjuk anyákról ilyen anyátok van, tiszteljétek, szeressétek, ne bántjátok. Mert ha ő nem lenne, ti se lennétek. Akkor nem lenne nézői. Ha nem tudom, hogy live-ozzak-e, mert ha akartok live-ot, várjátok, akkor lesz Stumble Guys vagy SGBS. Ő meg. Mit mondják, mi legyen még. Jó, az elintézi. Jó, az már lövi. Na, az már halott. Hát az már. Hát, a Peka eljött. Az megvan. Na. Magatja. Mennyi Hog Rider? Eléri. Az már megvan, az. Alig kell, Hog Rider, hol van a Hog Rider? Ott, te, oda is kell rakni. Valamit. A Wizard, az elintézőket. A Wizardom szétszedi őket is. Ne, küldtem a Hogot, én bolond. Vice. Bazd meg, vesztettünk. Jó, srácok, ennyi lesz volna ez a videó. Majd feltöltöm. Örüljetek, hogy ennyi is lesz, mert nem tudom, abban a hónapokban lesz-e vidi. Köszönöm, hogy itt voltatok. Legközelebb videóban találkozunk. Megérek. 2 nap vagy 3 nap múlva lehet, hogy lesz videó. Vigyed nyelv! Na, köszönöm nektek, hogy itt voltatok. Iratkozzatok fel rám. Lájkoljatok. Mert ha nem, elmegyek, tudom hol laksz.
Tudom. Figyellek ám, most is látom, hogy engem nézel. Látom ám, hülye nem vagyok. Ha megnyissuk ki. Jó, nyitott feliratkozó. Jó, nyitottam, iratkozzál fel. Ja, az, tényleg jobb az meg. Tényleg jó, ha már tudom fejleszteni. Könnyebb. Na. Császunk csá. Tészta.